Debreceni Egyetem természetvédelmi állattani és vadgazdálkodási tanszékén több évtizede folyik vadgazdálkodási, vadbiológiai kutatás. Ennek a folyamatmánya gyakorlatilag és egy nagyon jól használható továbblépési lehetősége volt, amikor a Temesvári Élettudományi Egyetemmel közösen megpályáztuk a Rohu határmenti régió kutatását segítő Európai Uniós támogatást. Acest proiect este o unică oportunitate de a putea colabora în regiunea eligibilă acestor proiecte, care reprezintă fundamentul pentru unele colaborări viitoare. Összességében 8 állatfaj volt bevonva, a magyar oldalról pedig olyan állatfajokkal dolgoztunk, mint például a vaddisznóból vettünk mintát, dámszarvas, kímszarvasból, illetve az őzekből, és ezek az állatok egyrészt a populáció jelenléte is kimondottan fontos ebben a térségben, másrészt pedig a fertőzések hordozói lehetnek, tehát ilyen szempontból nagyon fontos ezeknek az ismerete. Lengyelországban, Németországban, Ausztriában saját kutatóintézetei vannak a vadfajoknak. És mi ezt a kutatási rést találtuk nagyon izgalmasnak, hogy Magyarországon is foglalkozzunk a vadállatfajoknak a genetikai diverzitásával, szerkezetével, szubpopulációival. Körülbelül 15 évvel ezelőtt kezdtük meg kutatásainkat ezekkel a fajokkal, elsősorban nemzetközi kollaboráció keretében, amelyhez például ez a pályázat is kitűnő alapot teremtett, mivel így lehetőségünk volt a román és a magyar határ mentéről begyűjtenünk mintákat. A határmenti régió szűk határsávot jelent, hanem egészen komoly területrészek is még is hatással van. Gondoljunk bele, hogy egy szarvas, egy dám, egy vaddisznó nem csak a határmenti néhány kilométert használja, hanem akár az ország belsejébe is mindkét területet úgymond be tud menni. Nem elég csak annyit tudni a vadállatokról, hogy milyen jelenlétük van egy populációban, tehát hogy hány állat van, hanem azt is fontos tudni, hogy esetleg milyen betegséget tudnak hordozni, milyen kórokozókkal találkoznak, és ezeket a betegségeket esetleg hogyan tudják átadni, illetve hogy ezek zoonózist okoznak-e, illetve az embereket és a háziállatokat befolyásolják-e. În cadrul acestui proiect avem activități care le derulăm în colaborare cu partenerii noștri de la Universitatea din Debrecen și având ca obiective principale monitorizarea și inventarierea speciilor de animale sălbatice pe teritoriul vecin în cadrul ariei eligibile a acestor proiecte, elaborarea unor rapoarte referitoare la starea de sănătate a animalelor, precum și niște acțiuni ca un obiectiv important al acestui proiect este și crearea unui centru de monitorizare a speciilor sălbatice care migrează teritoriul transfrontalier, astfel încât să putem pune bazele și a unui centru de instruire a specialiștilor pe aceste direcții. A román partnernek a fő feladata, hogy vérsavóból, tehát szérumból, ELISA módszerrel, ELISA technikával vizsgálatokat végeznek különböző betegségeknél, például afrikai sertéspestis, Newcastle betegség, veszettség. A magyar fél egyrészt vizsgálatokhoz az állatszérummal járult hozzá, illetve genetikai vizsgálatokat végzünk. Ez egy egyéves projekt volt, és ennek keretében sikeresen mintákat tudtunk gyűjteni, mind állategészségügyi vizsgálathoz, mind populációfelmérési monitorvizsgálatokhoz, és lehetőségünk volt a genetikai vizsgálatok elvégzésére is, modern genomikai eszközökkel. Több tízezer SMP-re vizsgáltuk meg a határ két oldalán a vadállományok közül azt az 5-öt, amelyet már korábban említettem. Reményeink szerint nagyon sok mindent tudunk tanulni, és ez a projekt azért is fontos, mert határon átnyúló, és összefoglalja az állategészségügyi szempontból ezeket a fontos feladatokat.